Srácok, most ezen a játékon fogunk játszani. Hát akkor nézzük, hogy milyen is ez a játék. Ezzel már játszottam azért kicsit, szóval értem a játék lényegét. De akkor nézzük ezt meg. Én ővele szeretnék menni, ezzel a 14-essel. Lehet, hogy most vele megyek, most nem tudom. Akkor kezdjünk. Hát most remélem nyerünk. Nem játék az RPG. Nem baj. Ez csak egy játék. Még fog feljönni egy videó. Nagyon menő lesz. Esküszöm, hogy menő lesz. Hát az lesz a lényeg, hogy így busszal fogunk vinni embereket. Azon is, mert játszottam. Szóval, ja. De egyelőre csak ezen fogunk játszani. Egy kört ezen fogom még játszani. És ez az egy kör lesz, még ezen kívül még egy. És utána ennyi. Akkor itt még megyünk. Ilyenkor őt kell szerintem ütni. Itt különben leviszi ez a lángoló bigyó. De jó, hogy neki shotgunja van. Jó, hogy kilő. Akkor most már meg ki kéne lőni. Rám dob ilyen piros dolgot. Attól így beégek. Ugye nem csak én lettem rosszul, hogy attól a dologtól én beégek. Mindegy. Az a lényeg. Kiegyenlítettünk. Sarokban látszik is. Hopp, megint ránk dobta azt a piros dolgot. Erről a dologról beszéltem. Jó. De hát túléltük. Jön az utolsó. Hú, ez szép headshot. És ennyi, meg is nyertük. Elsőre, gyerekek, elsőre meg is nyertük eztet. Azt hittem, hogy nem nyerjük meg, de végül megnyertük. Szuper! Hát ez jó volt az első kör, akkor kezdjünk egy másodikba. Akkor már is kezdem, akkor itt vagyunk a másodikba. Amúgy egyszer tűz 5-ös voltam, de most tűz 1-es lettem, nem tudom miért. Csak itt még valamink van, amit beszedhetünk, eztet, és beszedhetjük, és hát akkor nézzük. Most is próbáljuk megnyerni, mert nagyon jók voltunk. Akkor itt indulunk.
Akkor most próbáljunk meg legyőzni őket, ugyanúgy, mint az előző körbe. Most egy kicsit erősebbel megyünk, úgy sokkal erősebbel, csak most megéreztük az RPG-t, szóval most már érezzük azt, hogy ilyenkor mit kell csinálni. Amúgy csak kerülgetni kell lövéseiket, és neked egyfolytában csak lőnöd kell, és úgy legyőzöd. Most úgy csinálom, csak reflexeltem, és itt van. Már is megvan. Szóval, akkor kezdjünk. Az milyen fegyver volt, láttátok? Hát kiegyenlített már is. De nem baj. Nekünk ez nem nyújt bajt. Nekünk sosincs bajunk, igaz? Ennyi. Már is kiegyenlítettünk, mert nem figyel. Át fog repülni, tudom. De most egy kicsit kisebb repült, hogy elkapjon, de jó a reflexem, ezért nehéz lesz ő felségének. Szóval, mert jól a reflexem, így nehezen fog elkapni. Szóval induljunk újra. Hopszi, késő haver. Ennyi. Hát, jön az utolsó kör, szóval nézzük meg, hogy ez milyen lesz. Ennyi. Hát ez gyors volt. Mind a két kört megnyertük, hát akkor remélem tetszett ez a videó. Ha tetszett, akkor iratkozzatok fel, ha nem, akkor ne. Hát, ha meg lesz ezen a videón a 100 like, akkor csinálhatunk ebből egy második részt is, ha szeretnétek. Addig sziasztok!